Rossz minőségű vagy helytelenül felszerelt kerékpártartók gyakran okoznak balesetet. Az ADAC 14 modell tesztelt, melyek közül 6 az autó tetejére, 8 pedig a hátsó ajtóra szerelhető. Az árak tulajdonképpen tükrözik a végeredményt, így a teszt során találkozhattunk alacsony árkategóriájú termékekkel, melyekkel viszonylag rosszul szerepeltek, míg megtalálhatóak magasabb árfekvésű termékek is, amelyek jobb eredményt értek el. A szerelhetőség és a kezelhetőség mellett tesztelték a termékek biztonságosságát is hétköznapi, valamint extrém körülmények között. A tetőre szerelhető kerékpártartók nehezebben kezelhetők, jelentősen növelik az üzemanyagfogyasztást, és felszerelésnél könnyen meg lehet velük karcolni az autót. A drágább hátulra szerelhető tartók ugyan jobb aerodinamikai tulajdonságokkal rendelkeznek, de ezekhez esetenként szükség lehet vonóhorogra. Általában jó és kielégítő minősítés között teljesítettek a termékek. Hiányosságok elsősorban extrém terhelés hatására jelentkeztek. Míg minden tesztalan hibátlanul teljesített a 100 km/h sebességről történő padlófékezésnél, az oldalra kikerülésnél már nagy különbségek mutatkoztak az egyes típusok között. Az EUFA Poker típusnál egy kerékpár oldalra ledőlt, ami súlyos károkat okozott magában a kerékpártartóban is. A sofőr ezt követően ki sem tudott szállni a gépjárműből. Hasonló történt többek között az Eklafant 3-as típusnál is, ahol szintén letört a tartószerkezet, és ezt követően a kerékpártartó az úton surlódott. De mégis mi történik extrém esetben, frontális ütközés során? Ezt mutatják be az ADAC törés tesztberendezése segítségével végrehajtott kísérletek, melyeket 30 km/h sebességgel és 2 kerékpárral hajtottak végre. Az ütközés során a Fabri Bicci 2000 alutípus állta legjobban a sarat az összes tartó közül. Csupán az egyik kerékpárnál szakadta el a hátsó rögzítőpánt. Azonban minden autóvezető rémálva vált valóra a Mont Blanc Discovery tesztjénél, amikor is mindkét kerékpár kioldódott és a szélvédő felett előre bukott. Mind a tartószerkezet, mind a hevederek leszakadtak. A Friday Classic hasonlóan viselkedett a teszt során. A tetőre szerelhető kerékpártartóknál nagyon széles a skála jó és rossz minőségű termékek között. A legtöbb esetben a menetdinamika a gyenge pont, azaz mind a kikerüléses, mind a city crash tesztnél egyes tartókról leestek a kerékpárok. A tetőre szerelhető típusok közül a Thule Freeride teljesített a legjobban. A vonóhorogra szerelhető tartók is rejtegethetnek magukban veszélyeket. Frontális ütközés során minden tesztelt modellnél darabokra tört a hátsó szélvédő. Az MFT Black Smiley-nál pedig még a hátsó kerékpár is leesett a tartóról. E típusok esetében a szerkezetek stabilitása nem volt mindig megfelelő. A további kanyarodás és ütközéses tesztek során még a járműhöz rögzítésnél is tapasztalhattunk hiányosságokat. A legjobb helyen az Übler P31 tartó végzett, szorosan mögötte következik a Thule Euroclassic G5, míg a harmadik helyre az Atera Strada Sport 3 került. Az ADAC azt üzeni a gyártóknak, hogy a jövőben olyan rendszereket építsenek, amelyek valóban tartósak és stabilak, azaz a hétköznapi használat során nem okoznak balesetet a ledőlő kerékpárokkal. Fontos arra is ügyelniük, hogy a szerkezet valóban megfelelő-e az adott járműhöz, valamint arra, hogy tényleg lehetséges-e megadott mennyiségű kerékpár szállítása.